Kedves nézők, Cserjénfán ma motocross világbajnoki futamot rendeztek, részletes beszámoló következik. Jó estét kívánunk innen Cserjénfáról, a Súrján Ese motocross központjából, amely immár most másodszor világbajnoki futamnak ad helyet, 125 köbcentiméterben és motocrossban. Az igazság az, hogy világbajnokság van, világbajnoki futam, ez a mai 3 futamból áll egy verseny a világbajnokságban. Egyébként a világbajnokság az 12 futamos sorozat, ez a 7. futama a VB-nek, és történelmi pillanatot élünk, ugyanis a sportág történetében Magyarországon elsőként állhat magyar versenyző, magyar közönség előtt világbajnoki futamon rajthoz, méghozzá rögtön 3-an. Mégpedig Kamrás Károly és Horváth Pál, akik meglepetésre a tegnapi minősítő futamon hajszára, század másodpercre egyforma időt motorozva a 16. és 17. helyen kerültek a csoportjukban a döntőbe, és a harmadik Jeszenszky Péter, aki 20-ként került ugyanide, ugyanis a döntőben 40 motoros vehet részt. A 40, amelyből már itt felsorakoztak nagyon sokan a rajtgéphez, még néhány versenyző beállása van hátra. A mezőny meglehetősen erősnek mutatkozik. Itt van többek között a 18 Stevens Dave, aki 18 éves korában már világbajnok volt, most 23 éves. Itt van aztán a kétszeres 250 köbcentiméterben világbajnok Vandenberg Hollandiából, aki a 250-es kategóriából jött vissza ide a 125 köbcentiméterre, és még egy sor kitűnő versenyző. 16 nemzet versenyzői érkeztek Magyarországra a világbajnoki futamra, összesen 47-en kezdték el az edzéseket, és a 47-ből 40-en maradtak. Ők indulhatnak el ezen a mai 3 futamos sorozaton. Egy futam hossza 25 perc plusz 2 kör. Egy kört olyan 2,5-3 perc közötti idő alatt teljesítenek a versenyzők. Ez a 125 köbcentiméteres világbajnokság hozzávetőleg 40 lóerős motorkerékpárok segítségével bonyolódik. Van egy nagyon fontos kritériuma a dolognak minden más apró műszaki műtyűrön kívül is, hogy 102 decibelnél, ha hiszik, hanem erősebb hangja ezeknek a motoroknak nem lehet. Néha ez a 102 decibel azonban majd itt megsokszorozódik ezzel a 40 motorral. 4 típus az, amelyik igazán uralja a mezőnyt, plusz 1 a KTM, de abból nincs igazán sok. Yamaha, Honda, Suzuki és Kawasaki, tehát a japán motorok azok, amik uralják a 125 köbcentimétert, és egyáltalán azt mondhatom, azt hiszem, hogy a motocross palettáját is. A verseny igazgatója Kökényesi György, aki ott áll piros zászlóval a kezében, szép lassan levonul, ezek már közvetlenül a rajt előtti pillanatok. 30 másodperc. A 99-est és a 100-ast érdemes nagyon nézni, illetve a 103-ast, a 99-es Kamrás, a 100-as Horváth, a 103-as pedig Jeszenszky. Kamrás Károly azt mondta, hogy a rajtnál eldőlhet minden, ha sikerül bennmaradniuk a bolyban, akkor a mezőny elviszi őket magukkal, ha nem, akkor bizony nagyon nehéz fölmotorozniuk. Nézzük hát, hogy Kamráséknak sikerül-e megmaradniuk az élbolyban, és elhúzni a többiektől. Horváth Pál igen jó rajtolt, úgy a középmezőnytájékán érkezett oda, és egy tömegbukás rögtön a rajt után. A mezőny egyik fele fekve marad, itt a bukás nem volt túlságosan nagy, összeakadtak a motorok, úgyhogy nem volt, szerencsére nem volt különösebben komoly sérülés, így szemmel messziről nézve, később természetesen majd a konkrét adatokat is közöljük. A 4-es rajtszámú Yves Demaria, francia versenyző halad pillanatilag az élen, ha jól látom innen. Ő tavaly 4. volt a világbajnokságon ebben a géposztályban. Ez volt egyébként a pálya legveszélyesebb része, és tulajdonképpen minden versenyen ez az igazán veszélyes pont. Most látják lassítva a dolgot. Ez egy 150 méter hosszú egyenes, aminek a végén van a kanyar. És itt aztán összegabajodtak. Még ott fölül is egy másik bukást látunk, az volt talán a súlyosabb.
itt mintha egy töltsérbe kellene belemenni a mezőnynek, az összeszűkülő pályába. A szabályokban az is benne van, hogy egy folyamatosan szűkülő résznek kell követnie ezt a 150 méter hosszú egyenest a rajt után. Ez a FIMA Nemzetközi Motoros Szövetség egyik alapszabálya a crosszozókra. És a gondok mindig abból adódnak, hogy a belső íven szeretnének befordulni valamennyien, természetesen a rövidebb úton. Itt az a bizonyos lépcsőház, ennek a pályának a talán legszebb részlete. Abban a lépcsőházban leföl kell menniük a versenyzőknek. Ezek a dombok itt 140, 137, 142 méter magasak. Ezt kell megmászniuk. Ezek a motorkerékpárok egyébként jóval 100 km per óra feletti tempó elérésére is képesek, és ha minden igaz, Pedro Tracter a második helyezett Hollandiából jelen pillanatban. Yves de Maria Franciaországból továbbra is az első. Tracter a tavalyi világbajnokságon harmadik volt, de Mária, ahogy azt már te is mondtad, a negyedik helyet szerezte meg a világbajnoki sorozat végén. Sőt, Tracter a Supercross viadalokon is részt vesz, ami a motocrossnak egy egészen különleges ágazat, a stadioncrossnak mondhatnám tulajdonképpen, és ott pedig kitűnően hajt, a legjobbak között van a világon. Ez pedig a pálya szenzációja, ez a 40 méter hosszú domb. Ez tulajdonképpen 10 méterrel hosszabb, mint amit a szabályok megengednének. Ennek ellenére a szövetség is megengedi, hogy mégis elugorjanak rajta, és hihetetlen, de át tudják ugratni a versenyt. Itt vannak ismét a felfelé menő ágon. Ez volt a rajtegyenes. Itt jön de Maria. Tracter megint jönnek be ide a lépcsőházba. Ez egy olyan hintaszerű dolog, fölle. Ami azt jelenti, hogy az első kört tették meg. Egyébként az edzésen a leggyorsabb Arvetin Greg volt, aki 2 perc 46,26 másodperc alatt teljesített egy kört. Versenyben ennél talán egy kicsit lassabban mennek majd, ahogy fáradnak a motorosok, bár ez sem biztos. Az edzésen de Maria volt a második leggyorsabb, 2:46.48-at motorozott. Itt Cserényfán egyébként egy nagyon-nagyon szép motoros centrumot, autós motoros centrumot kezdtek el néhány évvel ezelőtt építeni. A Súrján részvénytársaság volt az, amelyik fölkarolta és megépítette ezt a pályát. Akkoriban még szövetkezet volt, itt lehet látni ennek a pályának a legszebb részét, ezt a lépcsőházat. A Súrján RT-t egyébként arról is megismerhetik most már, hogy ők azok, akik építették a világkiállításon, a szeviai világkiállításon a magyar pavilon, és az ő nevük díszeleg a Súrján Ese csapatának nevében is. A Súrján Ese 1990-ben alakult, és rögtön az alakulása évében megnyerte a magyar bajnokságot. Mondhatom, azt hiszem, hogy néhány kivételtől eltekintve most már ennek a csapatnak a tagjai a legjelesebb magyar motocross versenyző. Horváth Pál például, aki a magyar bajnokként itt motorozik a mezőnyben, talán majd egyszer Lencsevére kerül ő is. Valahol a közepetáján kell majd lennünk a magyaroknak, amint eredményt ad a számítógép, akkor természetesen rögtön közöljük. A számítógép az szintén, mint egy házi vállalkozás a Súrjánban, a Kapoly System Kft. Adja majd az időmérést. De Mária óriási iramban halad az élen. Továbbra is de Maria az élen, Tracter a második, és Talon Holland San Marinóból a harmadik a 115-ös rajtszámmal. De Maria sárga motorja egyébként Suzuki. Itt a színek alapján viszonylag könnyű megkülönböztetni néhány motortípust, vagy a motormárkát. De Maria a sárga a Suzuki, a zöld ugye a Kawasaki, a piros-fehér az a Honda. És a fehér az a Yamaha, de abban is van egy kis piros azért. Itt ismét de Maria azon a részen, ami a rajt utáni fölfele vezető egyenes.
Tegnap az edzésen egy sajnálatos sérülés is történt. Az egyik kitűnő olasz versenyző a combcsontját törte, és érdekes módon nem a nagy 40 méteres ugratón, hanem itt a lépcsőházban, és annak is a legkisebb lépcsőjén ugratott szerencsétlenül. A De Maria, a Bartolini testvérek közül volt az egyik, a Walter Bartolini, így Andrea Bartolini viszont, aki a hölgyek kedvence, itt a nézőközönség így szavazott. A versenyben van 5-ös rajtszámmal, látjuk majd esetleg. És a rajtól kezdve vezetett az olasz De Maria, és ebben a pillanatban a pálya egy könnyűnek tűnő részén hatalmasat bukott. Nem mozdul, nem mozdul, nem mozdul. A motort leviszik. És azzal, hogy kikerülte, a 115-ös Volund került az élre ebben a pillanatban már, de már olyan hihetetlen iramot diktált, hogy nyilván a fáradtsága is, most hogy a verseny vége fele vagyunk, a fáradtsága is belejátszott abba, hogy bukott. Hogy a valóságban mi történt, azt majd persze megtudjuk remélhetően tőle magától, bár eléggé magatehetetlenül feküdt ott a pálya szélén. Hatalmas iramot diktált egészen a rajtól kezdve, a 115-ös számú San Marinoi versenyző sokáig a harmadik helyen motorozott, aztán megelőzte a 3-as rajtszámú tavalyi bronzérmes, világbajnoki bronzérmes Traktert. Följött a második helyre, de Mária megpróbált menekülni előle, mert már az ő nyakán is lógott. És úgy tűnik, hogy a Voland elleni menekülésbe fáradhatott bele, ahogy te is mondtad. Csúnyán bukott, de a végén, az utolsó pillanatban, még amikor láttuk a képen, lehetett látni, hogy mintha megmozdult volna, tehát tán nem vesztette el eszméletét, de természetesen pillanatokon belül meg fogjuk próbálni megtudni, hogy mi a helyzet vele. Továbbra is a San Marinoi Voland vezet. És mögöttük, illetve mögötte, azért mondom még mögöttük, mert hiszen még abban élek, hogy De Maria az élen van, pedig sajnos bukott. Tehát mögöttük pedig az 5-ös Bartolini és a 3-as Trakter vívott óriási küzdelmet, és egy picivel, egy lépéssel hátra pedig a kétszeres világbajnok Van den Berg, akit talán a következő futamban még nagyobb helyen is láthatunk. Rövidesen a befutó következik már, egy futamnak áll lassan vége. De Maria végleges kiesése szegényítené a mezőnyt, ugyanis fantasztikus tempóban, hihetetlen stílussal motorozta végig a futamot. Tehát nem az a legnagyobb baj, hogyha nem indulhat a következő futamon, hanem hogyha valamilyen súlyosabb sérülés szenvedett, amit remélünk, hogy nem történt meg. Voland jön lefele, már a pályának az utolsó harmadában tart. Még itt leereszkedik ezen a lejtős részen. Aztán itt jön egy erős balkanyar, majd a nagy ugrató. Itt jön az amerikai ugrató majd mindjárt. És gyakorlatilag ezzel már a cél. Talon Voland, San Marino, az első világbajnoki futam győztese. A második Andrea Bartolini lett, a harmadik pedig a Suzuki versenyző John Van den Berg. És kezdődik a második futam, ahol örömmel jelenthetem, hogy a 4-es rajtszámú francia versenyző De Maria, aki kiesett és a céltől vezetett, hatalmasat bukott, ismét rajthoz áll, tehát sérülése nem bizonyult súlyosnak. Mindössze mellkasi sérüléseket szenvedett, az egyik bordája talán megrepett, de minden esetre elmondta a szünetben, hogy a saját hibájából bukott, egy kicsit a levegőben rosszul tornázott és megnyomta előre a gépét, azért esett keresztül rajta. De most teljesen új verseny, egy futamon belül egy betétfutam, a második, tehát újra tiszta lappal indul, és esélye van a pontszerzésre, ugyanúgy, mint a többieknek. A magyarok közül Jeszenszky a 26., Horváth a 28. lett, Kamrás pedig kiesett. És ebben a pillanatban eljön a második futam mezőnye.
Sikerül az első kanyar, sikerül-e, úgy tűnik megúszták. Így van, sikerült beférni a szűkítő részbe a 150 méter hosszú egyenes végén. Ott azért elakadtak néhányan, mert elég egy versenyzőnek megakadnia ott a szélni. Mindenki a szalag és a fa mellett akar elslisszolni, nem mindenkinek sikerül, és elég egynek keresztbe állni, hogy egy tömeget tartson vissza maga után. Nézzék, ott lent is lehet látni, hogy a legélesebb kanyarvétel közben hogy akadályozzák egymást a versenyzők. Na, ebből a húsdarálóból kikerülni, és ráadásul minden baj nélkül, az a legnehezebb. Az előző futam harmadik helyezettje, Van den Berg került ki a legjobban ebből az általad említett húsdarálóból, jelen pillanatban ő áll az élen, és egy picit meg is úszott a többiek elől, úgymond. Egy kicsinyke előnyre tett szert, amikor itt a lépcsőházban araszolnak föl és le. Igen, hát erre célzott annak idején Kamerás Karcsi, amit én azt hiszem idéztem is már, hogy aki benne tud lenni abban az élbolyban, abban az él-ötösben, aki elsőként oda tud érni az első kanyarhoz a rajt után, az úgy el tud szaladni a tömegtől, és azért aztán, aki a nagy tömegben, nagy bolyban marad benne, az már nem is tud följönni a verseny végéig. 92-es a rajtszámot figyeljük, akkor tovább majd Jon Van den Berget. Most végig a nyakán volt. Ez az utolsó köre, amit most megkezdett Van den Berg. És hogyha ezt a kört is ezzel a lendülettel, ezzel az akarással fejezi be, hogy idáig versenyzett, akkor ennek a mai világbajnoki futamnak a mindenképpen megérdemelt győztese lesz. Voland a futam második harmadának végén adta föl, itt a képen Voland, az igazán kemény üldözést, rájött, hogy Van den Berget nem tudja megverni, ugyanis úgy rázta le, úgy verte vissza a támadásait, hogy szinte esélyesen volt Volandnak. És ahogy itt mennek el előttünk, Van den Berget üldözők, Volandot láttuk 115-ösel, a harmadik helyen a 9-es rajtszámú Beyrert, a 3-as rajtszámú Trachtert, aztán jött Albertin és Bartolini itt a sorrend. De az, amit Van den Berg csinált és mutatott ezen a versenyen, amelyből mi csak részleteket tudunk önöknek nyújtani, de azt hiszem meg jellemző és nagyszerű részleteket. Szóval Van den Berg valami félelmetes és egyben csodálatos motorozást mutatott itt be, valamennyünk szeme láttára. Önök is ezt csodálhatják most. Hihetetlen energiával, hihetetlen biztonsággal és hihetetlen sebességgel motorozta végig mindhárom futamot, amiről 2-t, illetve egyet már megnyert, és most a harmadikban pedig a győzelem felé halad. És ha minden így marad, ahogy a jelenlegi állás mutatkozik, akkor Van den Berg az első, Voland a második, és Andrea Bartolini két második helyével a harmadik az összetett versenyben a ponttáblázaton, a 12 futamos világbajnoki sorozat 7. futamán a magyar nagydíjon. Még néhány száz méter van hátra Van den Bergnek és az őt követő élcsoportnak a versenyből. Az utolsó néhány száz méterre, ebből ami talán még igazán nehéz dolog, az a 40 méteres ugrató, bár az az igazság, hogy ezt a rendkívül nehéz és szinte egyedülálló 40 méteres dombot bizony rutinszerűen ugratták át a legjobbak minden gond nélkül. Van den Berg, Voland, Beyrer, Trachter, Albertin és Bartolini. Itt már leértek a hegyről a lapályra. És aztán ez a kisugrató, majd jön a nagy amerikai asztal, és a befutó Van den Berg számára. Azt hiszem, abban egyetértünk, hogy úgy, ahogy van, megérdemli ezt a dolgot. Megint kifordítja egy kicsit a motor. Aztán itt majd ledönti. Úgy van. És megérkezik nem csak ennek a futamnak, hanem az egész mai versenynek is a győztese, Van den Berg, és a második helyen Volandot láttuk, a harmadik helyen pedig a 9-es rajtszámú Beyrer érkezett meg. Elesett Van den Berg a befutás után, és ledobta a motort, és nem kér semmi más, csak egy nagy üveg vizet. Nézzék,
Annyira elfáradt, annyira kimotorozta magát, hogy ledőlt a motorról, valami csodálatos motorozás után igazi kétszeres világbajnokhoz méltó tempóban téve meg a távot.